Pár héttel ezelőtt kaptam egy kommentet, ami arról szólt, hogy jó lenne, hogyha összevetném az Acoustic Energy AS100 MK2-es hangfalat a Dynaudio Emit 10-esével. Ez tulajdonképpen azt jelenti, hogy a 100 000 forintos hangfalat vagy árfekvést vessük össze a 300 000 forintossal. Én szerintem ez egy zseniális ötlet, úgyhogy ilyesmi ötletek vannak, azt nyugodtan írjátok meg kommentben, mert azt gondolom, hogy ezt tök gyorsan össze tudom dobni, elég hatékonyan össze lehet ezeket vetni egymással, és ez még nem egy olyan árdifferencia így a kettő termék között, ami olyan nagyon-nagyon élhetetlen lenne. Ez azért is egy jó összevetés, mert igazából az a két hangfal majdnem nem hajtható ugyanazon kategóriájú rendszerben, tehát ugyanazon erősítővel azért lehet ezt is, meg azt is azért használni. Nyilván, hogyha most ilyen 30-40-50 000 forintos erősítőről beszélünk, az mind a kettő hangfal szempontjából azért egyfajta alultáplálás, az nem feltétlenül lesz egy referencia hangzás, így a hangfal potenciáját tekintve. Viszont amit én csináltam, hogy egy Festorus 50-60-ast kötöttem be, ez az erősítő mind a kettőhöz kifejezetten jó párosítás szerintem. Mert az van, hogy a Festorusnak azért egy elég jó, precíz, tiszta és rendezett hangja van, nem túloz semmilyen ponton, tehát a mélyeket sem forszírozza nagyon, de nem is vész el, hanem van egy ilyen jól artikulált, feszes hangja. Közép és a felső tartomány kifejezetten tiszta és lepucolt, viszont nem harsányva, nem túl éles és nem egy ilyen nagyon-nagyon zizgő hangzás. Szóval azt mondom, egy jó, stabil, tiszta hangzás, és nagyon jól tesztelhető rajta ilyen jellegű hangfal, mint amilyen a Dynaudio vagy az Acoustic Energy. Két hangfalról most nem szeretnék ilyen nagyon-nagyon hosszasan beszélni, mert mindegyikről volt egy-egy önálló beszámoló. Az Acoustic Energyről szerintem 2-3 videó is volt, ahol különféle módon megmutatom, hogy mit kínál más alternatívákkal szemben, úgyhogy azt is érdemes megnézni, hogyha valaki erre kíváncsi, illetve a Dynaudio Emit 10-ről volt egy pár héttel ezelőtt egy egészen teljes értékű beszámoló, de ilyen jellegű videókat még fogok róla csinálni. Úgyhogy ha bármi egyéb ötlet van, hogy milyen párosítással nézem ezt meg, akkor nyugodtan írjátok meg, és igyekszem ezeket megcsinálni, ha meg tudom. Szóval a hallgatást úgy kezdtem, hogy bekötöttem ezt a rendszert, és az Acoustic Energy AS100-as volt az első doboz, amin végighallgattam az ilyen szokásos teszt zenéimet, mindenfélét adtam neki, tehát a teljes akusztikus, hangszeres régebbi zenétől kezdve a full techno üvöltetésig minden ment neki, úgyhogy jól bemutatta azt nekem így most így az elmúlt órákban, hogy mire képes különböző helyzetekben és különböző hangerőn. Szóval az Acoustic Energy AS100 MK2-es az változatlanul megdöbbentő, tehát vannak néha ilyen kihagyásaim, hogy pár hétig vagy hónapig én ezt nem használom, mert mondjuk senki nem hallgatja éppen meg, vagy nincsen itt készletem, vagy bármi ilyesmi, és mindig amikor bekötöm és elkezdem hallgatni, mindig jön a megdöbbenés újra és újra, hogy ennek mekkora hangja van. És nyilván itt most nem csak arról van szó, hogy egy kicsi doboz ez, hanem arról, hogy 100 000 forintról beszélgetünk, ami ugye ennek a hifi világnak azért így az alsóbbig belépő szegmense. Basszusok ereje, testessége, öblössége az egyenesen megdöbbentő. Azt mondom, hogy már több méhe is van egyébként, mint az Emit 10-esnek, pedig az Emit 10-es is a hasonló megdöbbentő kategória így a méretéhez képest. Vastag, szaftos és ilyen kifejezetten dús stílus jellemzi, viszont ami egy egyértelmű különbség a Dynaudio Emit 10 és az Acoustic Energy AS100 között így mélyben, hogy azért a Dynaudio jóval feszesebb, kontrollálósabb és artikuláltabb. Szóval, hogyha ugyanazon dobhangokat nézzük, vagy mondjuk zenét, mondjuk jó példa erre a Sonluxnak a All Directions című száma, hogyha rosszul mondtam, akkor ide fogom rakni, hogy mi volt az a szám, de most majd kimondtam, így is úgyis ide fogom rakni. Azon nagyon jól lehetett hallani, hogy milyen különbség van a kettő között. Szóval a Dynaudio gyorsabb és peckesebb, míg az Acoustic Energy egy fokkal lassabb. És ebből a lassabb érzetből ered az, hogy egy mennyire nagy melák hangja van. És hogyha ezeket a gyors, pörgős dobhangokat nézzük, akkor egyszerűen csak az Acoustic Energy-nél jobban összekötődnek ezek az egy-egy hangok, és nincs a dobhangok között egy ilyen határozott szünet, tehát nem annyira lépcsőzetes a hangzás. Ez önmagában egyébként nem tűnik fel, mert maga a közép-felső tartomány azért elég peszkes tud lenni annál az Acoustic Energy-nél, és főleg a magas tartomány azért jól adagolja és gyorsan ezeket a kis részletes hangokat. Viszont ahogy átkötöttem a Dynaudio Emitet, egyértelmű volt, mennyivel több rendezettség is kihozható ugyanezen egy zenéből. Mennyiségre és hatásra körülbelül ugyanaz a kettő ilyen szempontból, viszont maga ez a részletezés és artikuláltság a mélyben az, ami azért egyértelmű különbséget tesz így a kettő között, mint kategória. Középtartományban van a legnagyobb különbség, és azt gondolom, hogy emiatt is megosztó valamennyire az Acoustic Energy AS100-as hangja, mert annak ellenére, hogy az abszolút bestseller hangfal én nálam a kínálatban, és egyértelmű, hogy ebből adunk el a legtöbbet, ez az, amit a legtöbben keresik, és mind hallgatás alapján, mind online ez a legnépszerűbb termék.
És amikor valamiben nagyon-nagyon sokat vesznek, nem csak Magyarországon, hanem így világszinten, arról ugye egyértelműen egyre több publikus visszajelzés érkezik így a vásárlóktól, hogy kinek mi a tapasztalata, milyen párosítása a zenével és az adott szobában. És szerintem az egyik ilyen megosztó aspektus ezzel kapcsolatban az a középtartomány, mert hogy az Acoustic Energy-nek a középtartománya az meleg, és van benne egy ilyen mélyebb tónus. Szóval egyértelmű, hogy nem a legfényesebb, nem a legprecízebb és nem a legtisztább középtartományt adja az Acoustic Energy, és ez tovább rontja az, hogy nagyon sok ember, aki mondjuk egy 100 000 forintos hangfalat vesz, ahhoz mondjuk lehet, hogy egy régebbi használt vintage erősítőt köt be, mint mondjuk egy NAT 3020i, vagy bármi ilyesmi. Ennek a nagy veszélye az, hogy az ilyen jellegű erősítőknek ugyancsak a középtartománya valamilyen módon már egy picit fedett és fátyolos, főleg, hogyha az nem volt javítva. Hogyha egy olyan erősítőt veszel, ami új, de mondjuk annak is azért elég meleg hangja van, akkor az ugyancsak nem segít ezen a hatáson. Ezért is kötöttem be a Festorust, ami egyébként arányaiban azért nyilván jóval drágább a Festorus, tehát az is biztos, hogy nem sok ember párosítja ezzel az erősítővel, viszont amit tisztaság kihozható még valamilyen értelmes árfekvésen belül az Acoustic Energy-ből, azt a Taurus megtette. És még így is azért megvan az a kis melegebb tónus benne, ezt nem annyira lép ki elénk az énekhang, van egy ilyen mélyebb, morajlósabb melléktónusa a hangzásnak, ami ez az abszolút klasszik, analóg, meleg, dédelgető stílus. Nagyon sokan ezt a hangzást keresik egy az egyben, szóval nem azt mondom, hogy ez egy erény vagy hátrány, az attól függ, hogy ki mit keres, annak függvényében jelenthető ki, hogy ez egy jó vagy rossz tulajdonság. Ami viszont biztos, hogyha az MX-10-es bekötjük az AS100 után, akkor egyértelmű, hogy egy tisztább, ugyancsak artikuláltabb és letisztultabb hangot kapunk a középszekcióban. A színpad és az egy-egy énekhang, ami mondjuk közvetlenre van mixelve, tehát így ki van egy picit tolva térben, az egyszerűen csak közelebb és intimebb az MX-10-esnél. Az Acoustic Energy-nél viszont az a kis ellentmondás, ami szerintem egyébként meg is menti ezt a karaktert ilyen csúnyán szólva, és ettől lesz egy annyira jó doboz egyébként, hogy a magas tartománynak a csilingelése és kis fénye az teljes mértékben szeparálva van ettől a közép-mély tartománybéli melegebb érzettől. Ettől van egy kontrasztos, érzetes és nyitott érzetünk, annak ellenére egyébként ugye, hogy a középtartomány az nem kifejezetten nyitott hatású. Ebből a szempontból lesz egy kicsi ellentmondás egyébként, mert hogy az MX-10-es, mivel ugye középtartományban tisztább, már eleve, ezért nem tűnik fel, hogy a magas tartomány mondjuk ki van emelve, vagy mennyivel részletezőbb a középszekcióhoz képest, hiszen azért jóval egyenesebben prezentál az MX-10-es, mint sem az Acoustic Energy. És mivel az Acoustic Energy-nek ugye meleg a közepe és egy ilyen kicsit fedettebb az érzet, ezért annak a magasa sokkal feltűnőbben ki van emelve, és lehet, hogy pont ugyanolyan egyébként a kettőnek így a részletezés meg fény mértéke, de mégis magas, erősebb hatása van amúgy az Acoustic Energy-nek. Térábrázolásban az extra tisztaság és rendezettség miatt egyszerűen csak az MX-10-est jobbnak éreztem, a tér mélysége, szélessége határozottabb, mélyebb, egy-egy hangoknak a pozíciója egyszerűen csak pontosabb, ami megint csak arról szól szerintem, hogy a középtartomány egyszerűen csak tisztább. Körülbelül ennyit tudok átadni lényegre törően a kettő közötti különbségről, és nyilván ebből még azt is bele kell kalkulálni, hogy nem ugyanaddig hajtható, meg fejleszthető a kettő hangfal. Tehát mondjuk a 100 000 forintos Acoustic Energy AS100-hoz én azt mondom, hogy a nagyon-nagyon max, amit úgy érdemes, az körülbelül ez a Festorus kategória, de ez is már egy kicsit így billen azért így az árérték arány, hogy mit mivel párosítasz. Mert hogyha mondjuk van egy 100 000 forintod egy Acoustic Energy-re, utána meg van X összeged a Festorus erősítőre, most annak függvényében változik az ár, hogy melyik típust választod, akkor ugye abból a pénzből már lehet egy fokkal olcsóbb erősítőt venni, egy picivel drágább hangfalat, tehát ugye az, hogy milyen lehetőségünk van, az azért ugye eléggé megnyílik. Szóval nem feltétlenül ez a legjobb párosítás, viszont a Dynaudio MX-10-esnél pedig egyszerűen nyugodtan lehet feljebb menni. Sajnos ott van végig a levegőben, hogy nyugodtan ráköthetsz egy nagyobb Hegelt is például, nyugodtan ráköthetsz egy komolyabb tranzisztoros erősítőt is, mert egyszerűen csak jön egy az egybe rajta keresztül az az extra részlet és finomság, meg térélmény, ami ebbe a kis dobozba bele van kódolva. Annak ellenére, hogy nem egy félmilliós, nem egy 1 milliós dobozról van szó, hanem kvázi 299 000 forintos a gyártó kínálatán belül belépő dobozról van szó. Nyilván a teljes iparágat nézve azért ez nem egy belépő doboz, és ahogy azt hallani is azért komolyabban szól, mint mondjuk a harmadába kerülő AS100-as. Ennek ellenére azt mondom, hogy az Acoustic Energy AS100 100 000 forintért még mindig egy nevetségesen jó kis doboz. Én szerintem nyilván azt kell belekalkulálni itt a választásba, hogy aki egy középtartomány szempontjából nagyon tiszta, nagyon lepucolt hangzást keres, az ne az Acoustic Energy AS100-ast válassza, hanem inkább egy Fine Audio F301-est mondjuk, vagy mondjuk JBL Stage-nek az A130-asát. Ezeknek meg nem lesz olyan mélye, mint mondjuk az Acoustic Energy-nek, de erről már csináltam egy önálló külön videót, ahol ezen 300 000 forint környéki hangfalról beszélek.
Ez a videóhoz tartozik egy dedikált cikk, amit a gedeonaudio.hu-n el tudtok olvasni, ott megtalálható pár extra fotó, több információ, link a leírásban, illetve az összes többi beszámolót is megtaláljátok a weboldalon, ott vannak olyan cikkek, amiket itt így videóformájában nem találtok. Ha pedig valaki bizonytalan és meg szeretné bármelyiket hallgatni, akkor jelen pillanatban mindegyiket tartom itt készleten és polcon, úgyhogy el lehet jönni meghallgatni előre egyeztetett időpontban, akár saját erősítővel is.